A Sárospataki Kossuth Vadásztársasága a hagyományoknak megfelelően idén is megrendezte vadászati idényt lezáró és egyben értékelő báját. Az Árpád-vezér gimnázium aulájában közel 200 vendég foglalt helyet, a társaság vadászai, családtagjaik és barátok. Az est keretében Szaniszló Sándor kiemelte, minden eddigi várakozást felülmúlt az elmúlt vadászidény. A mai vadászvacsorával a 2009-es, 2010-es vadászati idényt tulajdonképpen lezárjuk. Azt kell mondjam, hogy számolhatjuk a vadászati eredményekről, hogy az egyik legkiemelkedőbb vadászati idényt fejezhettük be. Több tekintetben rekordot állítottunk fel, és gazdaságilag is a vadásztársaság megőrizte létbiztonságát, és reméljük, szép remények, szép terveink vannak a 2010-es, 2011-es vadászati idényre, reméljük, hogy ezeket teljesíteni is fogjuk tudni. Szaniszló Sándor hozzátette, még a vadgazdálkodás költségei folyamatosan emelkedtek, addig a másik oldalon az eredményesség bizonyította, nem volt hiába való a befektetett munka. Példaként említette, hogy mennyiségileg már a második legeredményesebb idény volt ez a fácán nevelést illetően. A vadásztársaság visszatért az élőnyúl befogáshoz is, ami az eredményes gazdálkodást erősítette tovább. Ezzel együtt igazi élményekkel teli időszak volt ez a vadászok számára. Az esten képviseltette magát a Hubertus vadásztársaság is, ezzel is bizonyítva a két szerveződés közötti baráti kapcsolatot. Itt van a víz, a termálvíz, az élővíz, a bodrog, és önmagában véve ugye a horgászturizmus. Ezt egészíti ki a vadászturizmus, és ez fontos része lehet, hiszen így kerek egész, hogy Sárospatak turizmusa akkor fejlődik igazán, ha ezek az egyes turisztikai ágak egymást kiegészítik. És ezért fontos az, hogy a Kossuth Vadásztársaság egy olyan szerepet tölt be városunk életében, és részt kíván venni a város idegenforgalmában. Ez a jövő. A bálon elhangzott még, hogy a 2010-es, 2011-es vadászati idény ettől még több eredményt tartogat a vadásztársaság számára.